Sok látomásod van, hibáid látván, 16 belepel, mindig csak ássál. Hova mennél, hova láttál? Hibáidból vannak, akik hibáidat látják. Elitszaksz a fitelek és bánom, hogy ráhallgatok. Megteríthető nektek az asztalon, szereted a szerepemet, ami felé haladok. Felé haladok, felé haladok. Jó indulat megvezet és minden trükkek bedölthetek. Félek mi lesz, ha majd ismételten erőre kap. Nem bírod a nyomást, amit tartanál a két kezedben. S leszik nem az az ember vagy, aki előre tart. Mert kicsit szebb és jobban bírod, annyian vannak sorba, hogy nem akarsz, de folyton kilógsz. Amit képviselsz magadról, az már tényleg egyedi. A valóságot lefedi, én mertem a keleti. Folyamat minden cselek bedöltetek. 0-24-be folyton AD-bitre hajtogatok. Minden második posztát kezdett, amit ti közöltetek. De valahogy elkapott és ez az, ami csalogató. Csalogatva nézel körbe, azt se tudod, merre mész a mennybe vagy a temetőben. Nem akarod kimondani, ha azt érzed felelőtlen. Néha kicsit felelőtlen. Az vagy kapsz, te döntöd el, mit csinálj, mit csinálsz az életben, mi más, mint hogy kritizálsz. Ez van, minden éjjel írók a tabella. Hitek megtartanak, hogyha eléred a lécet, ez mellett vagy. Meghagyod félbe, be se lépsz már, és te utána képzelsz valami más. Mert meghagyod félbe, be se lépsz már, te utána képzelsz valami mást.